királyi zene, ugye, tisztelt publikum? De hiszen illő ez, mert királyt köszöntünk vele. Régmúlt idő nagy királyát, Lír. Most következő méltatlan kis színjátékunkkal megidézzük őt és történetét. Nemes szíve, nagy lelkűsége, miként csorbult ki a számítás, hálátlanság, kapzsiság szikláin, és vitte őt a kárhozatba. E nagy férfiúnak 3 lánya volt. Goneril, Regán és Cordélia. Kora haladtával, ereje fogytán elhatározta, országát felosztja a 3 lánya közt, ha azok gondoskodnak róla. A 2 idősebb, Goneril és Regán mézes szavakkal, ígéretekkel halmozta el apját, Cordélia csak a feltétlen, tiszta szeretetéről biztosította őt. A király ezen hirtelen haragra gerjedt, kitagadta és elűzte a legkisebb lányát, és az országot a 2 nővérnek adta. Egy feltétele volt csupán, a lányai felválthassák vendégül őt, és 100-szor is kíséretét. Akkor veszük fel a történet vonalát, amikor Lír király először látja vendégül lánya, Goneril. Kezdődjön hát a játék! Bámulok, mi nagy rokonszem van közted és lányaid között. Inkább akármi másodikünk volna, mégsem szeretnénk telenni komán. Felszedett mindkét végén megmested, és középen mit sem hagytál. Itt is egy aféle ügyes a vég. Most lányom, úgy látszik, egy idióta igen komoly vagy. Honvárs szimbola voltál, komám, most Zérus vagy szám nélkül. Én különben nem vagyok, én bolond vagyok. Te semmi vagy. De bocsánat, megfogom nyelven, mert azt úgy kívánja. Nem a bolond csupán kinek minden szabad. Többen kísérletet tagjai között költekelnek, tulakodnak, súly meg új rendeltetlenségeket tesznek tűrhetetlen tivornyaikkal. S régből beláttam, hogy ezt az életmódot te is feltölöd, s mit húzol, ha így teszel, a büntetés elmenteled, bántatlan őket. Egy magasságú gyalázat és hatányok. Lányom vagy te! Oltalan szír, hogy józan eszed elérned melyen meg vagy állva, s megteznéd lehetlen szeszélyeket, melyek végül egészen kivoltatnak magadból. Nem érsz meg a szamár, mikor lóhúzza a szekeret? Elbobám, veszedet meg. Aluszom el, hogy ében vagyok. Ha, bizisten, ez nem így van. Hol? Ki megmondja, mi vagyok? Lír árnya. Szeretnék tudni, mert eszemnek tanulságot szerint azon állítok. Lenne, hogy leányok vannak. Engedelmes abban fognak tenni. Amit abba szír, a bámuláshoz hasonló együtt tréfáid a szándékomat, kérlek ne eskére, amilyen tisztesebb vagy így folyokosnak kéne lenned. 100 embered van, apródok, s lovagok, hogy rendetlenül, korhely, vakmerő, hogy udvarunkat megfertőző elköltseikkel aljas fogadónak mutatkozik. Korhelység, fajtalanság, boldogság, csapszékhez tettéket hasonlóvá, mint újpalotához. Kérlek, engedj ezért óhajtásomnak. Kísérletednek számát tedd alábbra. Szolgálatodra én megmaradnak, legyenek korokhoz élő férfiak, vagy távozzatok. Ördögös pokol! Nyergeljetek lovat! Nem háborgattak te pokolfazza! Van még egy másik lányom. Jaj, annak, ki később állnak. Hálátlanság! Te szívtelen ördög! Hát ennyire jutottunk! De jól van, még maradt lányom, aki biztos mondhatom, szeret és megengesztel. Ha megtudja rólad ezt, körmeivel nyúzza meg farkaskopárat. Menjünk hát hozzá! Gondolt már arra, hogy milyen lehet a lányának magával élni? Nem tudna esetleg lemondani a káros szenvedélyekről? Attól még, hogy Lír sorsa így alakult, elmehetne dolgozni, lehetne szép kis nyugdíja, nem kéne a lányaival eltartatnia magát. Még egy vélemény, az az urat, tessék. Nem ám, hát neki is kellenek haverok. Meg miért neki állna, nélkül nem megy neki? Mindenki ilyen úgy, ahogy jól esik neki a szónapot, hát nem? Tolokjátok, nyomorult kispályások, osztátok itt nekem az igazságot, hát kilóra megveszlek benneteket. Hát, hozzá, nem is tudtam, mi lesz az én mit kell nekem éred az öreg hülyével és bíből. Te meg mi a felét mutogatsz? És különben is tud. Nekem ez itt tétre megy, a üzletem tönkre mehet.
lánya vegán, és férje Márkó. Úristen, ez az én lányom? Vagy a fiam? Vagy most a lányom? Úgy nézel ki? Fiú, lány, nem mindegy. Egyébként menhettél volna a mainstreambe, már rég tudnád, szeretettem. Mi az a gorilla veled? Élettársam, a personal asszisztensem, a testőröm, a mindenesem. Ez tök ciki, csak nem miattad hívtak ezek engem ide. Hát éget, volna ezzel lesz vele a bulvár, meg minden, mintha még volna valami közöm volt. Csapjam, mit szól? Hagyd már, hogy barom, azt jelenti. De persze ez is a privát, biztosan a privát volt ide. Mert múltkor nem vetköztem nekik, azért a semmit is gáz. Hogy most mi a rákos csinálják így belőle? Jézusom. Nincs is szent bannál, kedves nézőink, mikor a apja és lánya egymásra talál. Mikor félreteszed a múlt félreértéseit, hogy együtt ünnepelhessék az apa, öreg, hátralévő napjait, a barátok gyűlét. Most mi a makrot csinálja? Hát egyébként úgyse szívesen vakarnánk ki a szmettyóból, de ezzel együtt aztán mit készül? Vegán, hát neked ez nem lenne teher, de hát én már nem tudnék nélkül, meg a fia nélkül meglenni. Hát ezek nélkül nem megy, értsd meg, velünk vagy sehol. Csapjam, mit szól? Jól van. Ez társaságban igazán kiakadva hát hogy festenél te kiakadva? De tudjátok, menjetek el voneljöt. Persze, nála jó dolgotok lesz. Na persze, drágám, azt már nem vonszol, csak át hozzám ezt a döglött lovat. Ne is álmodj róla. Látod, rajta én már túl vagyok. Igen, és rajtad is túl vagyok, meg nézed az egészen. Látod, öreg, elérted pályát súsát, döglött ló lettél. Látjátok, szépségem, ez itt az apátok. Vagy talán már csak volt. Ha vegyétek, nagyon jó határ! Gyertek! Közelíts! Álljatok le! Állj le! Orvos ide! Orvos! Utat, kérem, engedjenek utat! Uram, és tehát ez az apám! Meghalt. Szuper! Mi mennénk? Dolly? Gyere már, Nincs karikásos van. Nem vagyok betyáros, a világ egyik legszebb és legnehezebb nyelvét beszélem, és rajtam kívül még több millióan értik, hogy mire gondolok, amikor azt mondom, anyám. A család neve megelőzi a keresztnevemet, és nem örülök, hogy a turisták összekeverik Budapestet Bukaresttel. Büszkén gondolok Mátyásra, az igazságosra, az anyák megmentőjére, Rodolfóra és Poplacira. Szeretem a déli harangszót, Erős Pistát, a Sárga Villamost, a Mákos Kubát. Itt élek Európa szívében. Vízilabdában mi vagyunk a császárok, és igenis nálunk élnek a világ legszebb női. Magyarország, én így szeretlek.